és az ő tanúságtételét. Itt az ő családja, a felesége Katarina és a gyermekei. Goránt ismeritek, talán már valaki hallotta is, én is hallottam már őt megnyilvánulni, de soha nem elég. Annyira érdekes, annyira izgalmas és hihetetlen, de Gorán mindjárt erről akkor a részletekben beszámol. Köszönöm, Marinko atyám! Kedves fiatalok, én szeretettel szívből üdvözöllek benneteket, titeket, akiknek a személye azt mutatja, hogy nem vagytok talán annyira mindannyian fiatalok, de a szívetekben igen. Én most az én életem tanúságát mondom el, ami gyakorlatilag két részből áll. Az első az Isten nélküli, a második az Istennel való. Meglátjátok, hogy mindaz, ami az embernek lehetetlen, meglátjátok, hogy Istennek minden lehetséges. Engem Goránnak hívnak, ahogy hallottátok, Splitben születtem, egy katolikus családban nőttem fel. De az én családomban nem volt imádság, nem volt hit, és nem jártak templomba. A szüleim azt mesélték, hogy azt mondták, hogy nekem menni kell, de nem mentem, mert ők nem mutattak példát. Hát ha ti nem mentek, akkor miért menjek én? De az apám nehéz ember volt, és nekem mennem kellett. A hittanra is. És nekem ott unalmas volt. Mert ti, hogyha halljátok a 10 parancsolatot, mi abban az érdekes? Nem lophatsz, nem hazudhatsz, nem káromkodhatsz, nem járhatsz más feleségével. Fú, hát a francba semmit nem tehetsz, hát akkor mi hogy éljünk? De ez egy öreg mamának a mintája, nekem nincs más. Én biztos voltam benne, hogy ott én semmit nem kaptam a hittanórán. Az én testvérem, amikor 4 éves volt, akkor leesett az 5. emeletről, a húgom is meghalt. Az öcsém, amikor kicsi korában süketnéma lett. Ez az én családomra nagyon rossz hatással volt. Az anyám állandóan depressziós volt, nem volt Isten, és elkezdett alkoholt inni. És ezért azt gondolta, hogy az alkohollal megoldja azokat a fájdalmakat, amit a szívében hord. Az apám tengerész volt, én pedig többet voltam az utcán, mint otthon. Állandóan a tévé előtt ültem, és a tévén pedig amerikai akciófilmeket néztem, és ezek a főszereplők mind az én példaképeimé váltak, mert tök jó nagy tetoválások voltak, és jó loptak, izmosak voltak, autójuk volt, Marlbórót szívtak, és viszkit ittak. Fú, hát nagyon jó, hát ilyen menő srácok voltak, és ez nekem nagyon tetszett. 10 éves voltam, amikor elkezdtem alkoholt inni, és cigizni. Rögtön menőnek éreztem magam, az alkohol pedig bátorságot adott, hogy hülyeségeket csináljak, amit egyébként soha nem tettem volna. Amikor 11 éves voltam, én teljesen biztos voltam, hogy én felnőttem, és mindent tudok az életről. Elég volt már az iskolából, a családból, mindenki sózta az agyamat, hogy kell viselkedni, és már baromira elegem volt. Tehát 11 éves vagyok, majd én megoldom ezt magamnak. Elszöktem otthonról egy másik városba, megloptam egy boltot, elkapott a rendőrség, és bekerültem a börtönbe. Hát az apámat hívták, hogy jöjjek érte. De az apám nem jött, 3 napig ott maradtam, mert logikusan gondolkozott, hogyha 1-2 nappal tovább vagyok, akkor jó, beijedek, és majd akkor megváltozok. Az apám és én közöttemi viszony, nem is tudom, hogy lehet ezt viszonynak egyáltalán nevezni, jó ember az apám, de nem tudott kommunikálni. A mi családunkban soha nem volt párbeszéd. Az egész nevelés, amit az apám felém megnyilvánult, az a verés volt. Minden nap
jól elvert. Amikor odajött értem a rendőrségre, odajött értem a rendőrségre, semmit nem kérdezett. A rendőröknek kellett megvédeni tőlük. Képzeljétek el, hogy megvert. 2,5 óráig vert a buszon, amíg haza nem értem. Amikor 13 éves voltam, meghalt az anyám. És amikor ő meghalt, depresszióba estem. A depresszió azért, mert az anyámat soha nem pusziltam meg, soha nem öleltem át, és soha nem voltam meg neki, hogy szerettem. Pedig szerettem. Milliószor akartam ezt az anyámnak kimutatni, de soha nem tudtam. Mert én férfi vagyok, és a férfi nem lehet érzékeny. Azok a nők. És ez nagyon fájt nekem. És úgy döntöttem, hogy öngyilkos leszek. Hogy én meghaljak, és megmondjam anyukámnak, hogy de apám 8 hónap múlva újra megnősült, és akkor a gyűlölet is megszületett a szívembe az apám miatt, hogy lehet 8 hónap múlva elfelejtette az én anyámat, az ő feleségét, gyűlöltem a testvéremet, akinek mindegy volt, amúgy ő is alkoholista volt, és gyűlöltem azt a nőt, aki odajött a házunkba, hogy játszon, hogy eljátsza a mi anyánkat, a mi édesanyánkat. Az első anyám halálának első évfordulójára szereztem 78-ban egy pisztolyt, hazamentem, az apám nézte a foci meccset. Én leültem mellé, elkezdtem volna vele beszélgetni, és nyakon vágott, én elmentem a szobába, és a halántékomra lőttem. A kórházba ébredtem föl, és azt éreztem, hogy a golyó bennmaradt a fejében, nem lehet kivenni, ez a gyerek nem fog sokáig élni, borzasztó problémái lesznek a fejével. Pár nap múlva jön az apám és a második anyám, és azt mondták, hogy az operáció sikerült, hogy a golyót kivették. Hát én nekem igazából mindegy volt. Én még nagyobb depresszióba estem, hogy miért nem sikerült, öngyilkosság. Kimentem, továbbra is alkoholista, és mindenféle tablettát is szedtem. Mindig néztem, hogy idősebbekkel barátkozzak, mert amikor velük voltam, akkor én frajer, hát ilyen jó menő srácnak éreztem magam. Ők marihuánát és hasist szívtak, és mindig azt mondták, Goran, te nem vagy normális, hát nézd meg, hogy nézel ki az alkohol és a tablettától, te neked ez nem a megoldás, te marihuánát kell szívni, mert az természetes, és az segít az egészségednek, jobban fogsz aludni, éhes leszel, nem leszel agresszív, és jót tesz a fejlődésnek, mert ez bio, a marihuána. Nincs függőség, ez a szuper, ezt próbált ki. Minden nap mondogatták, és ezt kezdtem gondolkozni. Hát tényleg, lehet, hogy ez a marihuána egy tök jó dolog. Hát majd én ezt kipróbálom. Megpróbáltam, és a következő 10 napban nem is gyújtottam rá. És ez a 10 nap alatt azt mondtam magamnak, Goran, hát na végre, te egy egyéniség vagy. 10 napig nem kellett marihuánát szívni, hát nincs is krízis, nincs is függőség, a marihuána egy szuper dolog. Akkor 10 nap múlva ugye rágyújtottam, és akkor eljött az az idő, amikor egész nap cigiztem. És mi történt? Egy nap fölébredtem a kórházban, hatalmas volt a fejem, véres, jöttek az eredmények, a diagnózis, epilepsziás vagyok, valamilyen módon. Mikor megkaptam ezt a betegséget, még nagyobb depressziába estem, mert én szégyeltem, hogy én ilyen beteg vagy. Tudtam, hogy meg kell változtatni az életet, de az apám állandóan a tengerem, a tesóm állandóan alkoholista, az új anyám meg félt tőlem, mert mindent rázúdítottam, a minden agresszivitásomat. És akkor megint megengedtem, hogy ezek az én jó öreg barátaim segítsenek, és akkor azt mondták, hogy ezt heroinnel lehet csak megoldani. Gorane, heroinnal minden gondodat megoldod, a kisebbségi érzésedet, és azt gondoltam, hogy a legmélyebben vagyok, és most már nekem jó, rosszabb nem lehet. Hát ki kell próbálnom, hát ha jobb lesz. És az elején tök jó volt ez a heroin érzés,
Kis pénz, kis heroin, de ahogy múlt az idő, nekem minél több és több pénzre volt szükségem, és több heroinra. És akkor nem elég volt, hogy az apróságokat lopjak, hanem betörtem házakba, a vendéglőkbe, kocsikat törtem fel, loptam, és elkezdtem olyan dolgokat csinálni, amire biztos voltam, hogy soha nem fogom megtenni, és mégis. És mi ez a paradoxon? Az én apám egész életében dolgozott az anyagi dolgokat, haza is hozta, de egy hónap alatt mindent elloptam otthonról, és eladtam. Egy nap apám ott volt a konyhába, az asztalnál, és sír, Gorán, gyere ide, én látom, hogy nagy gondban vagy, gyere, beszélgessünk, én segíteni akarok rajta. És nézek rá, Gorán, hát normális vagy? Ez az apád hív, hogy beszélgessek? 20 éve várok, hogy beszélgess velem, most már hagyjál békén, mindenki éli a saját életét. Ez 80-as években volt, amikor nálunk kommunizmus volt. A kommunisták így szóltak, hogy nincsen kábítószer. Kommunizmus, Jugoszláviában nincs kábítószer. És az apám nem is tudta, hol keressen segítséget. Elment a rendőrségre. És egy reggel hajnali 4-kor 3 rendőr bejön a szobámba, heroint hoztak, a fejemhez dobták, és aztán te díler vagy, na most beviszünk a börtönbe. Ők így gondolkoztak. 4-5 hónapra bezárnak, lehet, hogy akkor rájövök, hogy ez így nem jó, és akkor megváltozok. A börtönbe kitanítottak, hogy kell jobban lopni, csalni, kijöttem a börtönből, és okosabb voltam, mint előtte. Hát 100-szor rosszabb volt, mint előtte. Az agónia folytatódik. Apám tovább kereste a segítséget. Egy napon egy jó barátja, az apám azt mondja, Márko, a te fiad, a Gorán, ez beteg. Ha valaki beteg, akkor orvoshoz kell vinni. Neked a pszichiátriára kell bezárnod. Azok okosak, nagy iskolákat befejezték, csak ők tudnak segíteni Goránon. Egész családom boldog, meg van oldódva a probléma, visszük oda. De én nem akartam. És ahogy bírósággal, rendőrséggel mindig probléma volt, na akkor lelépjek innen, átmentem oda. Na mielőtt oda bementem, jó megszerveztem az életemet. Splitben a földszinten van a pszichiátria, néztem a tévét, jól éreztem magam, az orvos sok gyógyszereket ablattak, jöttek a barátaim, az ablakon keresztül mindent beadtak, a kábítót, az alkoholt. Egy este pizsamába kilógtam a diszkóba, az orvosok már megbolondultak szegények tőlem, hogy most mit tegyenek velem, és kidobtak. Még rosszabb lett. Otthon minden nap a rendőrség, az elsősegély, az ambulans kocsi, mentő, mindig baj, csak a baj. Akkor az apám akart még egy esélyt, megint elment segítséget keresni, és aztán jön apámnak egy másik barátja, azt mondja, Márko, én már sokat gondolkozom a te problémádon, a Goránnak munkát kell találja. Ez egy egyszerű gondolkodás. A Gorán minden nap föl fog ébredni, korán 8 órát fog dolgozni naponta, jól elfárad, ha elfárad, akkor nem lesz kedve hülyeségeket csinálni. Normális emberekkel dolgozik, és majd lassan meg fogod látni, megjavul. Mindenki boldog, megvan a megoldás. Na, most munkát találtak, de én nem akartam. Hát nekem könnyebb volt lopni, mint dolgozni. És amikor látták, hogy én nem akarom, az egész család összefogott, és azt mondta, figyelj, vagy mész dolgozni, vagy kimész az utcára. Itt a családban, itt a házban nincs helyet többé. Na? Nem akartam dolgozni, de az utcára se akartam kerülni. Hát most választanom kellett, akkor a 2 rossz közül, akkor a rosszabbat választottam. Elmegyek dolgozni. Apám talált egy munkát, ahol ő dolgozott. Ez egy nagy raktár, ahol minden a hajóknak és a matrózoknak volt tárolva. Itt az apám barátai. Márko, semmit ne izgulj, csak hozd ide hozzánk, majd mi figyelünk rá, majd jó megverjük, ha valami hülyeséget csinál, de majd annyi melót adunk rá, hogy összeroskadjon alatta. Majd megtanulja, figyeld meg. Hát elkezdtem dolgozni. Nagyon hamar
rájöttek, hogy ez a legrosszabb dolog volt, hogy engem ide elhelyezett, mert minden mozdíthatót én innen eladtam. Senkinek nem adtam, és azt mondja a főnök, hát adják kölcsön a főnöknek, és akkor kaptam a kést, és ki akartam belőle szedni a pénzt, látták, hogy idióta vagyok, kidobtak. Na, ez volt a vége. Egy napon hazajöttem, teljes válságba, apámtól pénzt követeltem, apám jó fejbevágott, de az apámnak 120 kiló, és már láttam, hogy jó elver, és akkor fogtam és leszúrtam apámat hasba szúrtam. Őt kórházba vitték, engem a börtönbe. Én tök mérges voltam. Hát ő a hibás. Miért nem adott pénzt? Ha adott volna pénzt, akkor vette volna a heroint, akkor nem is lett volna semmi. De amikor kiengedtek a börtönből, nem volt semmi lelkiismeretfordulásom, simán haza akartam menni. Arra most úgy látom, hogy ez a legrosszabb, hogy nincs lelkiismeretfordulásod. Haza akartam menni, de az ajtó zárva volt. Apám azt nem nyitotta ki, te ide nem jöhetsz be többet, az utcát választottad, parancsolj, ott a helyed, élj a barátaiddal. Ha úgy döntesz, hogy ember leszel, akkor gyere vissza. Addig látni se akarlak. Gyűlöltem őket. Milliószorosára nőtt az gyűlöletem irántuk. Hogy képzeli, hogy ő kivághat engem az otthonába? Oda köptem az ajtóhoz, átkoztam, és mondtam neki, te és a te lakásod, soha többet nem fogsz engem látni. 9 évig éltem az utcán, mint egy hajléktalan. Én nem tudom, hogy mit tudok mesélni erről a 9 évről önöknek. Ha van pénzed, ha van kábítószered, akkor van barátod. De én eljutottam oda, hogy mindenem volt, de senki nem akart velem lenni, és nem normálisan viselkedett, és senki sem akart velem lenni. Az utóbbi időben olyan abnormális félelmek jöttek rám, hogy ti ezt elképzelni nem tudok. Meg kell olyan félelmek, olyan borzasztó, félelmetes dolgok, csak a vérem tudott megnyugtatni. Állandóan szurkáltam, és vágtam magam, és ittam a saját véremet. És ez tudott lenyugtatni. Az utolsó alkalommal, amikor bezártak, akkor a börtönből a neuropszichiátriára vettek diagnózis, skizofrén vagyok. És akkor elküldtek a bolondok házába. Ott mindjárt terápiát kaptam, és egy idő után lenyugodtam. Egy reggel ülök az asztalnál, és ott az osztályon, te jó ég, hát mi a francot keresek én itt? Hát én egy egyszerű kábítós vagyok. És én oda jöttem, ahol mindenki gyilkos volt, mert Zágrábban megvártam azt a csoportot, akit a pszichiátriára vittek, de az a baj, hogy ekkor kezdődött a háború. Az első ágy, ami felszabadult, az ott volt. Ahogy a háború elkezdődött, más problémák voltak, és engem oda küldtek. Hát én nem tudok itt maradni, hát ezek gyilkosok. Hát itt le kell lépnem. És akkor változott a helyzet, a beteg társamtól elvettem a pénzt, elloptam, és leléptem. Splitbe visszajöttem, kis kábítószer Splitben, és akkor megyek a honvédő háborúba, harcolok, Horvátország győzni fog, és én szabad leszek. És így megyek a laktanyába jelentkezni. De amikor beléptem az irodába, 2 katona rám néz, és azt mondja, hát te hová készülsz? Mi az, hogy hova? Én horvát vagyok, megyek védeni a hazámat. Azt mondják, te figyelj, nézzél, fordulj meg, és tűnjél el innen, mert ha fölállok, mindkét lábodat eltöröm. Nekem most 90 kiló szovány vagyok, akkor 60 voltam, most csontbőr voltam. Hát kit fogok én védeni? Adták a kalasnyikovot a kezembe, és biztos, hogy azonnal eladtam volna az első sarkon, és
és a pénzből heroint vettem. Kidobtak, hát akkor folytattam ezt az életet, és a rendőrség kiadta az elfogató parancsot, és jó, elvertek, megkötöztek, és ilyen őrültek köpenyébe becsomagoltak, és négy embert megöltek a szemem látára, 5 napon keresztül teljesen lekötözve, hogy lássam ezt a helyzetet, és ettől megrémüljek. Ez a Drago horvát az ágyán ült, és nézett rám, és 5 napig így szívta a cigit, és nézett a szemembe. 5 napon keresztül egyetlen egy szót se szólt nekem. Ez teljesen kikészített engem, hát aki nem beszél, nem tudom, mit gondol. És minden alkalommal, amikor fölállt az ágyról, akkor most azt gondoltam, most meg fog ölni. És 5. nap rám néz, és akkor azt mondja, figyelj ide, te tudod, hogy ki vagyok én? Hogy én mit csináltam, és hogy én mit tudok, mire vagyok képes? Én 5 napon keresztül azon gondolkozom, hogy mint egy nyulat megfojtsalak, vagy nem. De ha egy kicsit jobban gondolkozok, te nekem elmered lopni a pénzt, ha van ennyi bátorságod, akkor minden elismerésem. Ez a legjobb élmény az én életemben. Mindjárt jó barátok lettünk. Tehát ez egy borzasztó, hogy háború van, tehát az orvosság nem volt, amikor háború van. Na most, hogy ne legyek unalmas, meg idő sincsen, na jó, végül is innen kijöttem, az egész orvos professzor hív az irodájába, Gorane, te holnap mész. Ha még egyszer bűncselekményt követsz el, én személyesen visszahozlak, és az egész életedbe itt maradsz, itt fogsz meghalni. Ezt most megígérem neked, és te nézd meg, hogy mit teszel. Te jó ég, hát ez nem normális. Hát most mit csináljak? Hát soha nem bocsájtottam meg. Mindig csak a gondot okozza ez az orvos nekem. Most azon gondolkozom, ember. Hát nincsen semmi lehetőségem vissza. Na most kell az életet változtatni. Hát most nem lett. Na, most erősen elhatároztam, megváltozok. Splitbe megyek, és az első ajtó, a dealer ajtón bekopogtam, és már holnaptól minden a régi, múlt az idő. Én viszem 10 napig egy szendvicset, nem bírtam megenni, csak viszem. Úgy bűzlöttem az nyitott sebektől, hogy azt önök elképzelni nem tudják. Úgy bűzlöttem, amikor bementem a városi buszra, a következő állomáson mindenki kiszállt a buszból, emberek, hát leléptek, hát ez olyan büdös voltam, hogy menekültek. Így ültem a fal mellett, össze voltam csücsül, és oda köptek hozzám, vertek, rugdostak, hogy meg kellene engem ölni, mert én egy méreg vagyok a társadalomra. Nekem meg tök mindegy volt. Köptek, nem köptek, vertek, nem vertek. Én csak azt vártam, hogy én mikor halljak meg. A halál a megváltás. Mert az élet a szenvedés. Hányszor ittam vodkát, egy doboz tablettát, és még akkor heroinnal szúrtam magam, és akkor az erdőbe mentem, kómában napokig vergődtem. Egyszer fölébredtem néhány nap után, amikor az egész szám teli volt hangyával és muslicával, akkor hogy vágjam föl az ereimet. Hát hogy kell? Úgy kell fölvágni hosszába az ereimet, és akkor találtam egy régi zsiletet, pengét, tudjátok, ami régen borotválkozáshoz használtunk, találok én ilyet az utcán, egy padon ültem, fogtam ezt a kezem, oda tettem a tért, 2 térdem közé fogtam, és jól meghúztam. Ti most ezt nem láthatjátok, mekkora sebb hely van ott nekem. Egy pár pillanat múlva kómába estem, és megint a kórházba ébredtem föl. Egyszerűen Isten nem fogadott be. Nem tudom miért, nem. Egy este hideg van, tél, február, egy ilyen kartonpapír, egy ilyen romos ház, egy gyertya, és én, mint egy kutya, egyedül ott vagyok. És elkezdtem gondolkozni a családomról,
a múltamról, és egyre inkább azon gondolkoztam, a mellemben fájdalmat éreztem. És rájöttem, hogy senki nem ezért hibás, csak is én. Egész életemben mindenkit hibáztattam, főleg a családomat, csak éppen saját magamat nem. Na most végre oda eljutottam, hogy én vagyok az a kretén, aki az életemet tönkretettem magam. Tudjátok, mi történt? Elkezdtem sírni, és üdvözlégyet imádkozni. A gyűlölet, amit az Isten iránt éreztem, a szűzanya iránt, Jézus iránt, templom iránt, a papok iránt, ellenetek, hívőtök iránt éreztem, ti olyan gyűlöletet nem tudjuk képzelni. Én szégyellem, hogy erről kell beszélni. Ez az üdvözlégy valahogy bennem maradt a fejemben, amikor a szüleim zavartak, hogy hittanórán vegyek részt. Egész éjjel sírtam, és csak az üdvözlégyet imádkoztam, és azt mondtam, szűzanyám, kérlek, hát vegyél már magadhoz, vagy nyújtsd ki a kezed, hogy ezt az én nyomorúságos életemet megváltoztassam, mert én így nem tudom, belefáradtam, én már mindenbe, egész éjjel. És így néhány napon ülök a parkba, olyan rohadt hideg volt, mint egy egér, úgy vacogtam, mit csinálok ma, mi lesz velem, és csak oda jön egy asszony ebbe a parkba. És nézem, na hát ki lehet ez? Hát milyen fura, hogy ide jön egy asszony télen a parkba. Nézzük egymást. Na, most? Hát remélem, hogy nem jön ide hozzám, de ő, pont hozzám jött. Ez nem a szűzanya volt, nehogy azt így értek, hogy most erre megy ki, de nem. Oda jön hozzám, és azt mondja nekem, jó reggelt! Jó reggelt! Figyelj, van egy probléma. Gyere, tudnál nekem egy kicsit segíteni? Ő azt mondja nekem, van egy probléma. Én azt hittem, falnak megyek. Hát, te normális vagy? Neked egy gondod van? Tudod, hogy nekem hány problémám van? Hát én nekem millió, és rajtam kiserít. Figyelj, banya, tűnj el innen, nem érdekelsz, hord el magad. Hát egy kicsit megijedt, azt mondja, jaj, ne, nekem egy fiatal ember kellene. Csúke, ez az én gúny nevem volt, csúf nevem volt. Nekem kell. Elkezdett kiabálni. De örültem, most kíváncsi voltam, hogy most mi fog ebből kisülni. Most mit mondjak? Igent vagy nemet? Oda nézek, nincs senki. Oda is nincs senki. Jó. Na jó, az én vagyok Csúke. Jaj, szűzanyám, hála Istennek, csak ha megtaláltam. Ó, hát ez egy bolond, hát ez egy ő, ez ütődött. Hát megfogta a kezemet, és azt gyere, megyünk sétálni. Én olyan válságban voltam, most mit ezzel a banyával fogok én is sétálni a parkban? Hát nem is gondol. Várjál. Hát ha ő neki kellek, akkor na majd akkor pénzt kérünk tőle, ezért elindultam vele, és elkezdő nekem mesélni. Ő egy anyuka, akinek szintén ilyen fia volt, így járt, és a fiától megkérdezte, van neked olyan barátod, akin én tudok segíteni? Engem nevezett meg a fia. De ez semmi logika nincsen, mert ez a srác 10 évvel fiatalabb volt, kétszer csak találkoztunk egyszer, hogy heroinnal szúrjuk magunkat. De ez a nő így talált meg engem elég rövid idő alatt, elvette szerzett nekem személyimet, csináltatott nekem szemét, és elvitte az autóbusz pályaudvarra Splitba, és vett egy buszjegyet. De semmit nem mondott. Nézem. Figyelj. Hová megyek én? Azt mondja, olyan boldog, Goran, te mész Medjugorjébe. Na, mi az? Mi az? Azt mondja, figyelj, Goran, Medjugorje, az egy picike hely Bosznia-Hercegovinában. Ott képzeld el, megjelenik a szűzanya. A szűzanya téged vár. Ő akar rajtad segíteni. Ránézek, na hát most, édes anyám.
Hát én skizofrén vagyok, de ez bolondabb, mint én, komolyan. 100-szor. Köszönöm. Tartom a buszjegyet a kezembe, nézem a buszjegyet, buszjegyet, alszom Splitbe az utcán. Most mi ez, Medjugorje? Hát itt van ez a jegy, gratis. Én egy hajléktalan vagyok. Na jó, megyek egyet kirándulni, most én utazom. Ide jövök Medjugorjébe, az első dolog az volt, amikor kijöttem a buszból, az első üzletbe elloptam valami innivalót, megittam, és elkezdtem sétálgatni. És egy idő múlva eljöttem, egy kapuhoz érkeztem, ahol írja Comunità Cenacoló. Diánának hívják ezt az asszonyt, aki megkeresett. Diana tényleg mondta, hogy van itt valami közösség. Lehet, hogy ez az. Hát elkezdtem ott körülnézni, na, megláttak a srácok, azonnal elkezdtek, kijöttek beszélgetni, mindjárt ilyen szépséget láttak, mint én, rögtön befogadtak. Ez csoda. Na most mit gondoltok? Ti mindannyian ismeritek a Cenacolót. Nincs cigi, nincs alkohol, nincs gyógyszer, egy havi krízis, attól még azért senki nem halt bele, én sem. Minden cuccot, amit levettek rólam, nem mosták ki, hanem meggyújtották. Az Elvira nővér, mikor meglátta, hogy nézek ki ezeket az élősebeket, akkor azt hitte, hogy éces vagyok az utolsó stádiumban, de akkor ezt megcsinálták az eredményeket, és nem. Azt mondja, jó. Tudjátok, a Cenacolót is múlik az idő, valahogy egy kicsit a fejemet is elrendeztem, de az első, ami rohadtul idegesített itt, hogy minden nap 3 rózsafüzért imádkoznak. Hát figyelj, ti nem vagytok magatoknál. Hát én nem akarok pap lenni. Hát nekem nincs az imával problémám, nekem az alkohollal és a gyógyszerrel van. És a srácok néznek rám, azt mondja, figyelj ide, te akarsz imádkozni, vagy nem akarsz imádkozni? Hát most nem lehetek számtelen. Hát befogadtak tényleg azonnal. Hát jó van, egy rózsafüzér 15-20 perc, na jó, ezt még ki lehet bírni. Egyet. De 3 soha. Azt mondják a fiúk, semmi gond. Jó, te egy. Majd a másik 2-t elmondjuk helyetted. Szuper, ez az. Jó van, de jó van. Hát az a fontos, hogy másokért imádkozzunk. Hát persze, hát csak imádkozzatok értem. Na jó, hát így kellett biztos, hogy legyen, és múlik az idő, és beszélgetés, dolgozás, másokról kell beszélgetni, nem magamról, és lassan változok én is. És most 11 hónapig itt voltam a közösségben, borzasztó féltékeny voltam a másik fiúk iránt, nekik jön a családjuk. Hozzám senki nem jön. 10 éven nem volt semmilyen kapcsolatom a családommal. 9 hónap az utcán, 9 év az utcán, és 10 hónap itt. A lelkismeretem. Minden nap. Hú, hát én mit tettem, mi mindent. Jaj, hát jó lenne kibékülni apámmal. De hogy? Hogy? Hát a levelet akartam írni. Aztán a fiúk, nem. Majd te, ha akarsz az apáddal és a családoddal megbékülni, neked áldozatot kell hoznod. Nincsen áldozat nélkül szeretet, és a szeretetnek gyümölcse. Oké, na jó, de mit csinálok? Na, minden reggel fölkelsz hajnali 2-kor, mész a kápolnába, 1 órát térdelve imádkozol, és figyelj, meg lesz. Ki az a bolond, aki föl kell hajnal 2-kor? Hát de látom, nem maradt más választásom. Hát hatalmas vágyam volt. Fölkeltem, térdeltem, imádkoztam, de nem hittem. Én biztos voltam, hogy előbb halok meg, mint hogy az én apám velem kibékül. Nem múlt el még 1 hónap se, jön egy srác, és azt mondja, figyelj, Gorán, gyere! Valami zarándokok jöttek Horvátországból. Gyere, egy kicsit mutasd be nekik a közösség. Oké, na jó, jöttem, kinyitom az ajtót, és ki az első fej, akit meglátok, az apámé. Hát most mi lesz velem, te jó ég?
Ez volt az én legnehezebb pillanat az én életemben. Ez a szégyen, ez a bűntudat. Ezt nem tudom elmondani nektek. Én leblokkoltam. Lehajtottam a fejem, nem volt fölemelni erőm a fejemet, nehogy összenézzek, úgy szégyeltem. És ő látja, hogy nekem nehéz, oda jön áttölel. És elkezdett sírni. Akkor én is átöleltem, én is elkezdtem sírni, és egész nap mi csak sírtunk. Egy szót nem mondtuk. Nem is tudom, mit mondjak neki. A másik oldalon nem is mertem bocsánatot kérni. Én nem is hittem, hogy én valaha normális leszek. Egész életemben hazudtam, és most egyszer az életben, hogy tudjak én becsületes lenni? Hát én nem akartam ő neki hazug reményt kelteni, és csak ennyit mond, figyelj, neked nincs, te semmit nem hibáztál, minden az én bűnöm. De ha Léci, ha valamit megtesz, kérd meg a feleségedet, hogy kezdjetek el imádkozni értem. Kérlek, tedd meg ezt értem. Rám néz, fiam, ha mi már mióta imádkozunk érted, hát te mit gondolsz? És azon gondolkozom ma, hogy ennek így kellett lenni, hogy az én családomba visszatérjen az ima. Ez adott erőt, hogy aztán tovább múljon az idő, 4 évet töltöttem így, és ki akartam menni. Na most 4 év után ki akartam mutatni, hogy én most tudok élni mindenki más, be akartam bizonyítani, nem Splitbe akartam menni, hanem itt Medjugorjében újra születtem. De hát gond van, hát hogy találjak munkát? Hát nem nagyon hittek nekem az emberek, de a szűzanyám mindent elrendezett. Jó volt, mert a papokkal jóba voltam, akik itt a plébánián voltak, és a legjobb Szlavko atya volt az én legjobb barátom. Na az atya, aki ott meghalt a Krizsevátszon. Megkérdeztem őt, atya, hát jaj, hát segítsen már valami munkát keresni, hogy valami tudjak dolgozni normálisan. Gorane, figyelj, én téged évek óta figyellek, látom, hogy rendben vagy, én találok neked. 1 hónap se telt el, jön a Szlavko atya, és mondja, Gorane, gyere, jó hírem van számodra, van munka. De figyelj, nagyon tök jó melót találtam neked, igazgatóvá teszlek, hidd el. Hú, igazgató leszek. De nem mondott semmi mást. És elment. És ott maradtam magamra. Hát igazgató leszek. De hogy lehetek én igazgató? Én egy sima kábítós vagyok. Hát ő nem hazudhat, ő pap. Na jó, Szlavko viccel. De az igazgató biztos azt jelenti, valami tök jó munkát kapok. Elmegyek a plébániára, itt vagyok, mit dolgozok? Azt mondja, most a WC-t fogod takarítani. Hát mit gondoltam, mit fogsz csinálni? Uram, Istenem, édesanyám, hát átvágott. Hát nem lesz idő befejezni, ajaj. És akkor ezek a mosdók itt mellettetek. Na, elkezdtem dolgozni. Hát ez tök jól ment nekem, szuper. Ott mostam mindent, beszélgettem az emberekkel, imádkoztam. Ez egy nagyon jó időszak volt, de ahogy múlt az idő, én elkezdtem ideges lenni. Jó ideges lettem minden nap. Szombat, vasárnap is mindig. Ez egy, hogyha én elfogadtam a pénzt, akkor nem tudom elkölteni, mert nem volt időm elkölteni. Tehát én voltam ott az igazgató, nekem nem kellett fizetni a mosdóért, tehát ez a fele rendben volt. De a másik oldalon én lányt akartam találni, és hogy találok lányt, amikor egész nap ott vagyok a rötyin. Hát, ez csak egy maradt. Most én ott keresem a szerelmet a nyilvános WC-n.
Na most látjátok, hogy ott két bejárat van, női, férfi. Amikor én ott az igazgató voltam, akkor a női ajtó nem volt, csak a férfi ajtó mentek be, és akkor ott kellett két helyre menni. Mert ez fontos, mert a bejárati ajtó szembe volt az igazgatói iroda. Én onnan néztem a lányokat. Hát nekem mindegy volt, hogy ki fizet, ki nem. Hát a plébánia csődbe megy, nem érdekes, de én annyi jó nőt láttam. Egy napon bejött egy fiatal szép lány, abban a pillanatban, amíg ő elment mellettem, emberek, én nem tudom ezt elmondani, egy forróság elöntött, és elment mellettem, én tudtam, hogy ő az én feleségem lesz. Kész, a szűzanya ezt adta nekem az utamba, kész. Júj, csak most kezdtem lenni ideges. Ki ez? Hogy tudom meg? De hát óriási gond. De hát most olyan probléma, amit nem tudtok megoldani, akkor mi van marad? Csak az imádkozás. És elkezdtem alázatosan imádkozni a Szentlélekhez, hogy a Szentlélek jöjjön az atyához, és ők változtassák meg a munkahelyemet. 20 nap jön a Bradvica atya, és azt mondja, 20 méterről, Gorane, figyelj, jó hírem van. Előléptetünk. Jaj, szűzanyám, hogy szeretlek. Hát milyen gyorsan. Jaj, és még előléptettek. Hú. Jövök a plébánia, Iván atya, mit csinálok? Azt mondja, ott a söprű, ragaszd rá a nevedet, és gyerünk, körbe. Hát szuper. Na jó, hát 8 órát fogok dolgozni. Vasárnap nem dolgozom, lesz szabadidőm. Oké, hát én ezért imádkoztam. Na, rögtön elkezdtem utána nézni, hogy ki az életem szerelme. És akkor gondok. Fú, mert megtaláltam, hogy ő egy cseh, nem tud horvátul, 13 évvel fiatalabb, milliószor szebb, mint én, soha nem volt barátja, idejött Medjugorjébe, hogy imádkozzon, mert apáca akar lenni. Ez az egyik fele. A másik felén ott vagyok én. Kábítós, alkoholista, gyógyszerfüggő, tetovált, sebes, epilepsziás, skizofrén, hepatitis, és a legszebb az egészben az, hogy amikor elkezdtem nevetni, 3 fogam volt. Na most kérdezlek titeket, van-e emberi logika, hogy mi összekerüljünk? Nekünk mindenki azt mondta, hogy te nem vagy normálisan, nézd már tükörbe, hát téged senki nem fog választani, de én tudtam, hogy ő az enyém lesz. 9 hónapig, mint a kutya, osontam utána, mindent mondott nekem, hogy undok vagyok, megalázott, hogy mindenki előtt, hogy úgy nézek ki, mint egy borzalom, de én mint egy hűséges kutya mentem utána. Ő pedig egy panzióban dolgozott, hogy szobát vegyen ki, hogy imádkozzon az ő hivatásáért. Beszélek én ezzel a panzióssal, jöttem oda virággal, csokival, mikor meglátta, hogy jövök, akkor bezárkozott a szobába, vagy elmenekült. 9 hónap, 1 milliméter se. Elkezdtem, jaj, taktikát kell változtatnom, ez nem jó. Jövök a panzióba, ő épp mosogat. Azt mondom, figyelj, drágám, te tudod, hogy én most Németországban voltam. Na, ott megismertem egy lányt, és ez a lány akar engem, és én most fogom a bőröndöm, és megyek Hamburgba, és ott megnősülök. Családom lesz, gyerekeim, és te itt mosogassál, ha ilyen hülye vagy. Míg én ezt mondogatom, ő fogta, ledobta a mosogatnivalót, és beszaladt a szobába. Aha, itt van valami, ott hagytam. Na, a Katarina, ezt 9 hónap alatt, amikor én futottam utána, ő meglátta, hogy én belül jó ember vagyok, és szimpátiával érzett irántam, de rettentő félt, szomorú volt, mert nem akarta
akart beszélgetni velem, akart megbocsájtani, nem tudta, hogy ez Isten akarata. Elment föl Krizsevácra, fölment, letérdelt. Jézusom, a Gorán elmegy, soha nem fogom többet látni, hát én elég jó szomorú vagyok. Te tudod, hogy én mit érzek iránta? Hát jó, Jézusom, hát mi a te akaratod? Megnyissam én a szívemet előtte? És ezért Jézus egy feladatot kapsz tőlem. Ha ma a Gorán eljön hozzám, és ha fölteszi nekem ezt a kérdést, akarsz-e mondani nekem valamit? Ha Jézusom, ha ezt kérdezi tőlem Gorán, akkor én tudom, hogy ez a jel. Elmegyek este kávézóba, és ott ül a Katarina barátnővel. Rögtön oda mentem hozzá, közelébe, és szemébe nézek, és egy kérdést tettem föl neki. Katarina, akarsz te nekem mondani valamit? Amikor én ezt a kérdést föltettem, ő elvörösödött, emberek úgy, mint a lengyel zászló alsó sávja, elkezdett remegni. Hát jaj, de megijedtem. Mi van? Mit remegsz? Jaj. És ő teljes komámba is megfogta a kezem, és azt mondja, gyerünk, menjünk ki. Aha! Na jó, kimegyünk, oké. Azt mondja, jaj, Gorane, hát nekem nagyon borzasztó, hogy én megbántottalak, én látom, hogy te jó ember vagy, de én nagyon szimpatikus vagy, de most már vége, te elmész, és itt hagysz engem. És én csöndesen leültem, úgy, mint Fra Marinko, mint a gyóntató, és becsuktam a szemem, és hallgattam, hogy ő mondogassa a dolgot. Egy órán múlva félbeszakítom, figyelj, drágám, az a német lány egyáltalán engem nem érdekel. Hagyjuk őt békén? Gyere, drágám, próbáljuk meg együtt. Akkor most megrémült. Azt hitte, hogy hazamegyek. Jaj, nem, mégse, igen, nem. És én tudtam, hogy ez az én pillanatom eljött, én olyan utálatos és unalmas és kitartó vagyok. Na gyerünk, próbáljuk meg. Nincs szex, nem, még az arcomat se csókoltod meg, még a kezemet se érintheted meg az esküvőig, ha egyáltalán odáig eljutunk. Oké, 15 hónap. És akkor én... Katarina, jaj, már én idős vagyok, hát gyerünk már, legyen esküvők, gyerekek, és múlik az idő, és azt mondja, lassan, Gorane, lassan, hát hová rohansz? Te, ha rohansz, akkor gyanús vagy. 15 hónap, és kész voltam. Na, fogtam neki. Na, elegem van. Ha ma azt választ, jelezte a felségem, vagy nem? Ha azt mondod nem, semmi. Te a te utadra, én az enyém. Hát nem fogok én 10 évig itt körbe-körbe járkálni veled. Hát én tudom, hogy én ki vagyok, és tudom, hogy mit akarok az életemmel. És ma választ várok. És ő kész, kidőlt. Na, hová ment? Na, megint csak Krizsevác. Megy föl, tudjátok, a Krizsevác mentette az én életemet meg, fölment, ott volt egy szlovák zarándok csoport, a zarándokok között ott volt egy pap, akinek a hóna alatt volt a Biblia, oda megy a Bibliához, és azt mondja, jaj, egy kicsit kölcsön adná a Szentírást. Hát miért? Jaj, hát valami, fontos választ kell a Szentírásból kapnom. Azt mondja, jó, térdelj le. Letérdel, rátette a fejét, és elkezdett imádkozni fölötte, megáldotta, és kölcsönadta a Bibliát. Ő letérdelt a keret. Jaj, Jézusom, most én mit tegyek? A Gorán választ meg akar nősülni, de én rettegek. Hát mi van, ha újra kábító? Hát újra alkohol, verni fog. Jaj, egész életemre vállalom. Na most mit csináljak? Nekem kell esküvő, vagy ez az évvates? És Gorán azt akarja, hogy itt maradjunk egész életemben Medjugorje, és én nem ismerek, mit csinálok? Hát tök jó rendes kérdéseket, és a végén becsukott szemmel kinyitotta a Bibliát, és ahová szeme lesz, azt lesz az üzenet. Maradj, ahol vagy, ez a te utad, ne félj, én veled vagyok. Hát ott volt leírva, menj hozzá feleségül. De ne tapsoljatok. Ezt mindenki elfogadta volna, főleg mi férfiak. De újabb gond. Mert a Katarina nő. Hát bocsánat, ti nők azért mindent ki tudtok bonyolítani. Ő még mindig nem volt biztos. Most vége.
nincs időm már több. Becsukta a Szentírást, visszaadta a papnak, és elindult le. 20 méter múlva egy pillanatban megáll, visszafordul, és ránéz erre a papra. És abban a pillanatban eszébe jutott. Most figyeljetek! Amikor a Katerinának 11,5 éve volt, Észak-Csehszlovákiából beköltözött délbe, Dél-Cseh a nagymamájához ünnepre, Szentmise, befejezte, kijön ez a pap, és azt mondja neki, kislányocska, én fogok a te életutadért, a hivatásodért imádkozni, én egész életemben imával kísérlek, és elkezdett imádkozni, 12 évig soha többet nem látta. Ez pont az a pap volt, aki ott volt és kölcsönadta a Bibliát. Ez ugyanaz a pap volt. És abban a pillanatban ő rögtön tudta, hogy ez a szűzanyának az üzenete, és hogy nyugodtan hozzám mehet feleségül. Megesküdtünk 2000-ben, júni 3-án, és mindjárt meglátjátok házasságunk gyümölcseit. Köszönöm szépen! Sajnos nincs több idő, de Katarina, csak egy szót mondjál. Katarina, egy szót. Nem gondoltam, hogy bármit is mondjak. A legfontosabb a hit, mit is mondhatnék. Minden az egész életünket erre tegyük föl. A házasságot, az élet, nem tudom, mit tudok mondani, a hit. To je to.